Szevasztok, srácok! Itt is vagyunk a legeslegújabb videóban. A mai napon ki fogjuk próbálni a Be a Soccer Pack for Soccer Legends, amiben azt kell csinálni, hogy te leszel egy pak, és úgy kell minél jobb játékosokat szerezni. És akkor, mint láthatjátok, még csak egy ilyen kis common szar vagyok. Induljunk is el. Most Jamal el is fog engem kapni. Szia, Jamal! És majd, hogyha jobb focistáim lesznek ebbe a játékba, akkor majd csinálhatunk akár egy olyat is, hogy a top lista első helyére megpróbálunk bejutni, ha lesznek ennyire jó focistáim majd. Van egy ingyenes pörgetésünk, de majd ez, hogyha eltűnne innen, legalább, akkor tudnék is pörgetni, de összejött. Nézzük, mit pörgetek. Plusz 2 spin. Na, az jó. Nézzük a kettőből az elsőt. Nem adja be a messzit, de viszont 1000 pénzt kaptunk. Az messzi. Ne, bro! Még egyszer 1000 pénz. Menjünk és upgrade-eljük a gyorsaságunkat esetleg. Hol látom, hogy mennyi pénzem vagy? Ott van alul. 993. 250 000-be kerül az, hogy tudjak venni egy másik lekívül egy pakot. Jamalt itt is hagyjuk. Hát szevasz, Jamal. Hát de Dembélé az elkap. Ki engedte meg Dembélé, hogy te engem elkapjál? Azt a mindenit! Az egy 98-as Rooney, hey! És rendesen ott vannak a playstyle-ok, meg mindenek ott vannak. Tegyük le ezt a Rooney-t, 3400-at termel. Izéljük fel azt az Onanát is. Upgrade-eljük az Onanát is. Ennyit tudtunk rajta fejleszteni. Akkor most még egyszer fejlesztjük a gyorsaságunkat. Meg most akkor megyünk még egyszer a pénzt beklémelni. És így könnyebb. Na, Jamalt azt itt ismételten itt hagyjuk. Szia, Jamal! Dembélét is talán most már itt hagyjuk. Itt hagyjuk a Dembélét is. Saka elkapott. A francba. Salah. Fus. Elkapott. Csicska. Elkapott a Saka. Hát ez normális. Mit képzel magáról? Vettünk is 6 speedet gyorsan. Szia, Dembélé. Jaj. Saka már megint elkapott. Nézd meg, milyen rossz kisfiú. Megint a Salát adta be. Hát de megint elkap a Saka. Nem. Jó, most már nem kap el. Szia, Saka. Hihi, belement a fába, és nem tudott elkapni. Haha. Ez csak 600-at termel. Most már 961-et. Jó. Gyerünk. Elkezdődött a Gold Event. Kell a pénz, fel kell fejleszteni a gyorsaságunkat, hogy ne kapjanak ellen foszisták engem. Jöhet az a Jamal az easy, 67-es a easy. 6-7. Azt hittem a Sakát is itt hagyom. Hát ez... Kivisszük meg ellenek a játékosok, de... Hát... Nem hiszem, hogy sokat termel, körülbelül 400-at. Ó, 300-at. Most... Hát vegyünk egy ilyet. Várjatok, amúgy lehet, hogy megveszem. Mert akkor egy óráig 2-szörös cash, és akkor mondjuk esetleg azért még jó is lenne. Mert akkor... Hát akkor
megvesszük, chat, jó? Akkor megvesszük a 2-szoros kest 1 órára. Na, hát így már azért kicsit jobb lesz. Na, hát és azért így gyorsabb leszek amúgy. Jamalt azt megint itt hagyjuk Dembélét, és itt hagyjuk, most meg talán a Szakát is lehagyom. És pont, hogy nem. Ki ez? Steven Gerrard. Ja, azt azon kivisszük. Az a baj, csak Epic. Ott lehet a bázist fejleszteni. És akkor fejlesztjük a bázist. Jó, hát kész is van a bázisunk. Ez a jó, amikor alig van izéd. Akkor megveszük a következő packet, a Uncommon. Talán jobb lesz a szerencsénk vele. Ha Szakát lehagyjuk, akkor Messi van utána. Létszi valami jót. Henry. Jó, nem rossz. Vigyük ki. GG. Megklémeljük a pénzt. Nagyon jó. Fejlesszük fel az Henryt. Jó. Egyre tudtuk csak fejleszteni. Beragadtam. Oké. Okay. És megnézzük. Plusz 2. 77. Vagy na 76. Azt hittem 75 van. Azt lehagyjuk a Szakát, nem hiszem el, hogy nem. Jézus! Kapj el, Szaka! Azt nem mondtam, hogy basszák ki a pályáról, de azért kösz. $692,000, az nagyon jó. Mennyi a következő Lucky Block? Nem tudom, hogy miért Lucky Blockot írom úgy, de jó, kösz. 10 millió! Mennyibe kerül a legtöbb? Jesszus Mária, 550 trillió. Kinek van annyi pénze? Az egy Haaland, és ez csak egy Uncommon lap. A Haaland. Itt ez Ronaldo, ez elfagyott a francba. 200,000 per szek. Jó, mondjuk az nem kevés, van 80. Most a Szakát is már csak lehagyom. Azaz, Messi. Szaka! Megkaptuk a Szakát. Azt a kurva belefutottam a fába, bazd meg. Nagyon ügyes gyerek vagyok. 1 millió! Megvan az 1 millió. Plusz 3 speed, tesó, az nagyon kevés. Azaz. Azt a Messikét, azt most már le kellene futni. Az nagyon kell. Ez biztosan sokat termel. 99-es R9. Hát, hogyha sokat termel, akkor 2-szoros izéba. Fejlesszük csak fel ennyire? 8300. Ez 89-es Lamin. Gavi? Nem tudom, kivisszük. Inkább nem kell, inkább nem is kell. Jó. Jó, 1.600.000 van pénz. Mennyi a top time? Jézus Isten, nyesszusom. Mennyivel le? 8 órával, az nagyon komoly. És ha izére a 274 QD, most rebirth. Egyébként csak 90. Ja, hogy 326,000 rebirth-tel lehet felkerülni a top listára. Köszönjük. Az nagyon jó. Akkor rebirteljünk egyet. Az első rebirth megvan. Nagyon jó. Bazd meg. Hát igen, ez kiment a fejemből egy picit.
Nem kell a Sancho. És legyen már. Kösz. Akkor most iszünk ide. 58, ez kevés. Jó, hogy most már nézd, most már talán valamennyivel több lesz. Plusz 6. 64. 84, ez majd ez nagyon kevés, geci. Ja, bocs, azt hittem, hogy a messziről is el tudok futni. Még egy 99-es R9. Messi beleakadt a fába. Vamos, még egy R9. Jó, 2 millió. De nem most, jó, én most akarok venni magamnak. Plusz 4. Jézusom, csak 88. Azt hittem, hogy valamennyivel többet tudok venni. Jött itt a Messi, jött a Ronaldo. Bellingham. Belligol. Futás, szia Messi, hop. Jó, fasza. Jaj, felvettem az R9-et, nem akartam. Akkor még egy rebirth. Mehet. Mi az, hogy not enough money? De 3,4 millió van és 1,5 millió kell. Az jó chat, nem? Hát meg ott mutatja a felkiáltójelet. Akkor várjatok, egyszer kilépünk a játékból és visszalépünk. Mert ez amúgy egy kicsit sebagos, hogy 1,5 millió kell, és nekem már ott van mennyi pénzem, érted? És... not enough money. De micsoda? Ezt nem értem, hogy mi ez. Not enough money. Jó fasza. Kösz játék. 6,9 millió. Hát most ez egy nagyon fasza. Akkor úgy csinálom, hogy 1,5 milliónál ne menjek nagyobbra. Not enough money, jó van, akkor szob le a nyádat. Én nem fogok játszani, ez nagyon rossz lesz, tesó. Ez így L game. Mindenki a kommentbe L game. 94-es izém van. Speed, itt most már lehagyjuk a Messit is. Ronaldo az elkap. Ronaldónak micsoda bázisa van. Steven Gerrard. Az már van egy, de Ronaldo az meg is fog kapni. De hát jó fasza. Örülök neki. Jaj, hülye. Ezt nem akartam. Gyorsan beklémeljük a pénzt. 3,6 millió. Akkor nem fogok rebirtölni, mert nem tudok. Szaragém. 96-os speed. El kell futni. Szakát lehagyjuk, Messit lehagyjuk, Ronaldo elkap. Köszönjük. Nagyon-nagyon-nagyon gyors a Ronaldo. Jamal! Lamine Jamal! Ez csak uncommon. He, na? Na jó, most srácok, akkor szerintem ez a videó ez már ennyi volt. Légy szíves, hogyha tetszett, most már lesz hang a videó, megígérem, most már lesz hang a videón, remélem, most már lesz hang. Úgyhogy, ja, fasza, minden. Szóval, most. Ezt a videót leállítom. Megnézem, hogy van-e rajta hang. És, na. És meg kell nézzem, hogy lesz-e rajta hang, és hogyha van rajta hang, akkor kirakom. Jó? Tehát akkor ki lesz rakva a videó, hogyha van hang rajta. Hogyha nem lesz kirakva a videó, akkor nincs hang. Ennyi. Hogyha tetszett, akkor légy szíves.
iratkozzatok fel a csatornámra. Közel vagyunk a 30 feliratkozó. 6 feliratkozó kell a 30-hoz. G to the G. És ma elmegyek 5 órakor évzáróra gyorsan. Hazajövök. És 22:45-re beütemezek nektek egy élő adást, és lesztreameljük az éjféli Taco Tuesday Admin Abuse-t, amit már nagyon várok. Nyári szünet van szerencsére, le lehet játszani, nem gondolnám, hogy máshol szólnak, hogy kapcsolt ki a gépet, mert hogy éjfél van, ilyenek. Úgyhogy évzáró, hazajövök, és ütemezem nektek az élőadást. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, mindenféleképpen nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy itt voltatok. Én Ádám voltam. Ciao, ciao, ciao.